meg. Mi holnap jött anyám, az Nézd meg a kruplikot! És mivel adogatod fogol meg? Elsődöröd összenyomják. Nézd meg, ha feljött a Black testvér! Én is olyat szívok, hogy elkezdjött most, jó, de jó baj! De majd a Ronaldo jönnek a... Lesz itt olyan balhéje. A Taurus már megveszik kilóra. Az cigánybob lesz, nem magyar. Cigánybob! és az milyen lesz, nem lesz áram. Olyan, hogy Armand Nőbosz meg Orbán lesz! A magyargárdák megölni pénzt! Erigyél már kutyala! Az ilyen bucska partokból menőkkel leszophattak most. Hely, a cigányokkal van, nyomjon egy pluszt! Fédisztó van eladó! Milyen pédisztó aranyjal még adtak keresztül, mint a büdös cigány. Segély, blékó. Hatalmas rakodgólyó! Büdös cigányok! Kurva, amíg így a tőre faszodon, addig nekem te nem ugatsz. Igen, így játszunk! Így játszunk! Ennyi hülyét nem van neki. Majd megtudod, mikor jönnek a cigánok, azt megkéselnek. Hat Audival, 8 BMW-vel, ott már rettekedsz bent. Kigyössz a házból, Jöttek a aztán szaros megkívánod, szállaszkodva fogom megnézni. Ahogy eltörjük a kezetet, meg a lábadat rohadjál meg. Nem kérdezek! Oda megyek, az tüttet le! Jöttek utani, ki letted a levegőben, lesztek egyen, mert lettek korrekt. Jó mondja a testvér! Jöttek ti geci cigányok. Ja, ha meglátsz, akkor meg kihagy beszártam testvére. Jöttek 25-19 mindig a levegőbe le! Úgy legyen? Nem úgy volt, hogy 2012-ben, december 21-én kiállnak a cigányok. Magatokra basszak, hogy ott fekszik hanya. Hely, 2 évet adok nektek, azt így Romaország lesz, egy nem hibátos Magyarország! Román. Cigányok! Mondta! Büdös cigányok! Igazi cigány. Te nem vagy igazi cigány, az igazi cigányok a romulni. Nem azért Állod, itt elmegyek innen, ezek cigányok. Nézzétek meg, hiába vagytok sokan, cigánok már átvették a teljesen a hatalmát. Nem tudtok mit kezdeni velünk. Azért jönnek az ország. Azért venték szabadon, idióta. Kurva anyádokat! Felbontom a cigányok, meg végetek le. Na, mennyi segély? Meg fémért. Egy kamion, hallod? Egy kamiont kiküldök Szlovákiába, abból kilóra megveszlek, Abó rohadjál. baszod, abó! Te ne abó menjed meg kilóra, ne!